Sziasztok! Ma az X-re nézünk rá, az, aki még esetleg a szívetekben van, de mindenképpen régen ott volt, és kíváncsiak vagytok arra, hogy mi van vele. Szóval ezt nézzük meg, hogy mi van vele, gondolom még rátok. És mielőtt hozzákezdenék, felhívom a figyelmeteket arra, hogy ma még lehet jelentkezni az ingyenes energetikai oldásra, ami a generációs vonalon, tehát az örökölt családi vonalon hozott blokkok oldására vonatkozik. A tegnapi videóban részleteztem el, tehát a 25-én készült videóban részleteztem, hogy mi a feltételek, de egyébként a leírásban alul megtaláljátok, vagy esetleg írtok, és akkor megbeszéljük. És ami még fontos, hogy még jövő vasárnapig az 50%-os kedvezmény él mindenből, úgyhogy éljetek vele. Nyáron uborka szezon van, de itt a nyári leárazások ideje mindenhol, úgyhogy ezt úgy is vehetitek, hogy hopp, megérkezett a nyári leárazás idő, de egyébként nem, ajándéknak szántam mindenképpen, hogy így kedveskedjek azoknak, akik egyébként fontolgatták már többször, de még nem jutottak el oda, akkor talán ez lesz nekik a segítség. Úgyhogy hozzá is kezdünk, és akkor megnézzük most, hogy ez a szeretett, régen szeretett személy, aki lehet, hogy még mindig szeretve van, ő most mi van vele? Szóval ez az Excel, mi a helyzet, mit tudhatunk meg? Erre vagyok kíváncsi. Erre kérnék szépen, hogy ezzel a személlyel most mi van? Mi van vele? Mi van vele? Úgy látom, hogy el van. Éli a kis hétköznapját. Lehetséges, hogy egy párkapcsolatban, vagy egy családban mindenképpen van neki egy hely, amit ő az otthonának tekint, és ott éli az életét, és úgy éli meg, hogy a sors azért eléggé játszik vele, bár időnként azt hiszem, az is megfordul a fejében, hogy azért összességében ő neki mégiscsak jó dolga van, jó élete van. Annak ellenére, hogy van benne egy vágyakozás egy olyan személy iránt, aki a szívének kedves. De akkor itt megnézzük, hogy mit jelent ez a vágyakozás, mit tudhatunk meg erről. A vágyakozásról. Úgy látom, hogy ez egy olyan személy, akivel úgymond, hát nem a családjával találkozott, hanem külön volt egy találkozás, vagy régebben lehetett egy találkozás, aki lehetséges, hogy idősebb is tőle, de mindenképpen talán megfontolta, vagy vannak dolgai, amit úgy érez, hogy követésre méltók, vagy olyan életszemlélete van, amin érdemes elgondolkodni, és reménykedik is ezzel kapcsolatban, de akkor a reményre kérnék szépen, hogy mi az, amiben ő még reménykedik ezzel a személlyel kapcsolatban. Hát lehetséges, hogy abban reménykedik, hogy a hűsége ennek a személynek kitart, mármint az irányába, vagy valahova máshova, de akkor még erről a szerelmes nőről kérnék szépen valami információt. Róla kérnék szépen még valami információt.
információt, hogy mit tudhatunk meg. Meglehetősen elkötelezett ez a személy, az ő szívének kedves személy, elkötelezett lelki dolgok iránt, és akkor ez most lehetséges az, hogy például a saját lelki fejlődése ügyében van benne ez a nagy elköteleződés. Az is lehetséges, hogy olyan személyről beszélünk, aki mély lelki életet él, tehát hogy úgy önismereti szempontból is például, hogy elkezdett egy önismereti úton járni. De az is lehet, hogy egy olyan személyről van szó, akinek nagy a hite, aki a hitben éli meg a hétköznapi problémáit, és a hitéről szokott beszélni, vagy arról szoktak ők beszélni, ilyen, hát mondjuk így, hogy ilyen elméleti dolgokról, vagy kérdésekről, az, akivel ő tud ilyenről beszélni, a lélek dolgairól, amit hát nem mindenkivel osztunk meg. Igazság szerint én azt tapasztalom, hogy nagyon keveseknek beszélünk arról, hogy mi van bennünk, például, hogy hogyan éljük meg a hitünket, azt, hogy ha vannak például ilyen intuícióink, vagy különleges képességeink, vagy különleges megérzéseink például, vagy sugallatok így belülről, akkor legtöbbször erről sem beszélünk másoknak, és olyan, mintha ez a személy, akire itt ez az ex gondol, a szívének kedves személy, ő vele tudna ezekről is mindről beszélni. És még a házra kérnék szépen itt, hogy arról mit tudhatunk meg, a házzal kapcsolatosan mi van ott. Úgy látom, hogy itt azért vannak problémák, mint ahogy mondtam, hogy időnként úgy érzi, hogy jó helyen van ott, ugyanakkor pedig azt is látható, hogy azért ott vannak félelmek, féltékenységek. Hát félelem inkább attól, hogy mi lesz a pénzzel, a vagyonnal, de még az is eszébe juthat, hogy mit akarnak tőle az égiek, mármint, hogy miért nehezítik meg az anyagi dolgait például, mert olyanról is lehet szó, de annyira nem rossz a helyzet, csak vannak, nem felhőtlen, akkor inkább így mondom, tehát vannak felhők az égen. Na, és akkor megnézzük azt, hogy te hogy jössz ide, hogy jössz a képbe, esetleg ez a szívének kedves személy az azonos-e veled a nézővel. Úgyhogy a kérdés az az, hogy a nézővel kapcsolatban ez az ex mit gondol? Milyen gondolatai vannak neki a nézővel kapcsolatban? Nos, úgy látom, hogy vágyai vannak az irányodba, ugyanakkor pedig félelmek is gyötik, ami nem is kicsi félelmek, mert ez időről időre belső vitát okoz neki. Viszont ha rád gondol, akkor az olyan kellemes érzéssel tölti el, és abban reménykedik, hogy minél többet tudtok ti együtt, vagy jó lenne minél többet együtt lenni veled, jó lenne minél többet megtapasztalni ezt a nagyon kellemes érzést, amikor veled van, amit melletted érez. És akkor a vágyra kérnék szépen, hogy mire vágyik veled kapcsolatban, ha vágyra kérek. Mire vágyik veled kapcsolatban ez az ex?
Az előbbi lapok jöttek ki gyakorlatilag kicsit más sorrendben, ami jelentheti azt is, hogy például most ő jó helyen van, vagy úgy éli meg, de azt is jelentheti, így, ha már te is bejössz így a képbe, hogy veled szeretné, vagy veled szerette volna megélni ezeket a családi érzéseket, ez az otthon érzését, a hűséget, az elköteleződést, és bizony lehet az is, hogy ő benne az újrakezdés, vagy az új kezdettel kapcsolatban elég rossz érzések vannak, amivel nem tud mit kezdeni. Mert mondom, tehát ott vannak a félelmek, ami hát elég sok problémát okoz neki, de akkor most a féltékenységre kérnék szépen, hogy miért van itt ez a féltékenység. Mert hogy azért vannak benne ezek a félelmek, hogy időnként elbizonytalanodik az érzéseit illetően, és hogy akkor eltűnik-e ez a mély érzés, amit érez, mondjuk irántad, vagy nem tűnik el, vagy mi lesz ezzel. Most az jut eszembe, hogy vannak olyan típusú emberek, akik jól meghatározhatóak egyébként, akik úgy élik meg a dolgokat, hogy állandóan elbizonytalanodnak. Nem azért, mert rossz indulatúak, nem azért, mert rosszat akarnak, nem azért, mert hazudni akarnak, vagy becsapni, hanem mert annyira bizonytalanok. Tehát ez az alaptulajdonságuk, ez a velük született tulajdonság, és mondjuk aki nem ilyen típus, az nehezen tudja ezt elképzelni, hogy van ilyen ember, és nem azért hátrál meg, mert ő egy hazug ember, hanem azért, mert bizonytalan saját magában is. És itt én most ebből határozottan ezt érzem, tehát, hogy ezt a bizonytalanságot, ezt a önbizalomhiányt, tehát szoktam mondani, hogy mindenkinek van nem csak egy, hanem több életfeladata is, több sorsfeladata is, és ő például ezzel a sorsfeladattal születik, hogy a benne lévő született bizonytalanságot, azt hogy ő hogyan viszonyul másokhoz, meg hogy nem tud határozott döntést hozni az életében, ebből ki kell neki kászálódni, ezt meg kell tanulnia. És például, amikor egy ilyen karmikus találkozás történik egy másik személlyel, nagyon sok esetben azért történik, például egy ikerlángnál, vagy egy lelkitársnál is, de egy akármilyen másik személy is lehetséges. Az ikerláng és a lelkitársnál ott már egy sokkal nehezebb szituáció feltételez az élet, és akkor olyankor azért találkozik, hogy a másiktól megtanulja, hogy milyen az erősnek lenni, milyen az határozottnak lenni, milyen az kiállni a dolgaim mellett, milyen az őszintének lenni. Nagyon furcsa az ilyen embereknek például az, hogy a másik az mindig őszinte tud lenni. Vagy az furcsa, hogy nem gondolja meg magát, hogy tegnap, amit mondott, azt ma is úgy gondolja. És közben pedig homlok egyenes más a körülmény, és mégis azt gondolja, mint tegnap. Tehát, hogy ezt így kell szembesülni a másik félnél, de egy számtalan ilyen dolog miatt találkoznak emberek, ez csak egy példa, amit itt most látok, ezt a bizonytalanságot, ezt próbálom elmondani, hogy ő benne ilyen bizonytalanság van, és lehetséges, hogy például benned, mint nézőben, ennek a másik oldalát látja, azt, amit neki el kellene érnie,
és talán azért is találkoztatok, hogy ő ilyen szempontból tudja hozzád hasonlítani magát, és akkor ez lesz neki esetleg egy motiváló tényező, hogy elkezdjen ezzel a életfeladatával, vagy sorsfeladatával foglalkozni. És akkor most a reményre kérnék szépen még, hogy miben reménykedik még veled kapcsolatban, erről mit tudhatunk. Hát szeretné, hogyha a sorsa az úgy anyagilag mindenképpen jobbra fordulna, és amit az előbb mondtam, hogy esetleg te egy vagy hát az a személy, aki szívének kedves, milyen mélyen kötődik a lelki életéhez, a gondolataihoz, és hogy azt szeretné, hogy valahogy ő is rátaláljon ehhez a mély kötelékhez. Itt, amit mondtam, hogy ő benne ez a rengeteg bizonytalanság van, és itt, amiről megbeszéltem, hogy a másik személyben, és akkor esetleg te vagy az a másik személy, bár most így direktben nem jött ki, csak ilyen közvetetten, hogy erre szeretne rá találni, és ebben reménykedik, hogy segít neki a sors, hogy ezt az értéket azt ő magáévá tudja tenni, hogy ő ugyanúgy tud határozott és következetes lenni, meg őszinte, meg nyílt, és alapvetően nekik, az ilyen típusú embernek már annak a felismerése, hogy ő nem őszinte, már az nagyon nagy feladat. Mert ő egészen addig, ameddig így veled nem szembesül, addig ő nem tudja ezt magáról. És csak olyan embertől tud szembesülni ezzel, akire ő felnéz, aki számára egy etalon, aki egy minta az ő életében, és csak olyan embernek az értékrendjét szeretné ő magáévá tenni, aki ezt mind megtestesíti a számára. Na és akkor megnézzük, hogy akkor ez az ex mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak vele kapcsolatban, milyen érzések vannak ebben az exben a nézővel kapcsolatban, mit érez a néző iránt, mit érez. Hűséget, kitartást, a múlt iránti megbánást, és egy olyan dolgot, mindjárt rákérdezek, hogy ez kit vagy mit jelent itt az özvegyasszony, jelenthet téged, mint egy idősebb, mint megfontolt szemét, de jelenthet mást is az életében. De szóval az érzéseiben, mint ahogy mondtam, hogy hűség, kitartás, megbánás és hatalmas átalakító erőt érez. Tehát az, hogy téged megismert, vagy veled kapcsolatban, ő benne hatalmas átalakulások indultak el, és ezt az erőt érzékelem itt. És akkor most az özvegyasszonyra kérek, hogy bővebb információt, arról mit tudhatunk meg. Hát annyit tudhatunk meg, hogy ő úgy éli meg a veled kapcsolatos dolgait, hogy ott bizony anyagi nehézségek vannak, és nem is kicsik, hanem újra és újra ezzel találja szembe magát. Hát bizony van ilyen. Ez is azzal függ össze, hogy kinek milyen sorsfeladat van meghatározva ebben az életben. Van, aki könnyebben éli meg ezt az anyagi nehézségek időszakát, mindenkinek van ilyen időszak,
de hogy van, akinek könnyebben éli meg az anyagi időszakát, van, akinek meg nehezebben. Úgyhogy ő neki úgy tűnik, hogy ez nagyon nehéznek éli meg. Na és akkor még a bosszúságra kérek. Hát igen, amit az előbb mondtam, hogy ő azért bosszús, azért szomorú, mert állandóan bizonytalankodik a kommunikációjában is, a múlttal kapcsolatban is, tehát tehát amit az előbb mondtam, hogy ő teljes bizonytalan magában, nem bízik, ha mond valamit, akkor azt utána meggondolja, mert mégsem, mert akkor, tehát mint mondtam, vannak ilyen típusú emberek, akik nem akarják megbántani a másikat, és akkor mindig annak próbálnak jót tenni, vagy annak akarnak megfelelni, akivel szemben állnak, és amikor másnap vagy egy óra múlva vagy egy másik személlyel van, és az egy teljesen ellentétes dolgot kér tőle, akkor annak akar megfelelni, és akkor annak a kedvére akar tenni, ami persze ütközik a korábbi kijelentett szavával, és akkor ezért gondoljuk azt az emberről, hogy ez egy hazug, egy megbízhatatlan valaki, pedig csak így született. Ez az ő karmikus, legnagyobb karmikus feladata, hogy képes legyen felvállalni, úgymond felelősséget vállalni a szavaiért. Erre mondjuk azt, hogy a kimondott szó az egy ígérettel felél, és régen ugye nem kellett papírba foglalni a szerződéseket, mert ha kezet fogtak, akkor az már megvolt a szerződés, és valami ilyesmire lehet itt is gondolni, hogy ő neki ezt kellene, hát nem ilyen hatalmas mértékben, de legalábbis valamilyen szinten meg kell tanulni, és akkor most megnézzük a halált, hogy mi ez a változás, mert úgy gondolom, hogy ezzel függ össze a változásra vonatkozó dolgok is. Hát igen, és változtatna ő, de hát itt megint a gondolkodás, tehát a túlgondolkodás, hogy jönne, de nincs pénze, hogy hogyan oldja meg ezeket a dolgokat, tehát itt most egészen ezt érzem ilyen nagyon erősnek, hogy ő ezt a túlgondolást, de hangsúlyozom, hogy azt érzem belőle, hogy ő neki ez egy zsigeri probléma, tehát nem azért, mert ő kifejezetten rossz akar lenni, hanem az, hogy talán most érte utol a karma, mondjuk így, most érte utol az az energia, amikor mindannyiunk életében eljön egyébként, amikor egy feladatra elkezdi ösztökélni az energia. Ez tulajdonképpen a születésünk előtt ezt így meg van komponálva, nagyon szép, tökéletes, ahogyan látom, hogy milyen események következnek be, és ebből látom, hogy így meg van komponálva, és ő neki most lehet, hogy pont ezt kell megélnie, megtapasztalnia, ezeket a felismeréseket kell megcsinálnia, és te vagy az, aki erre ösztönzöd. Úgyhogy az irántad való érzései, azok nagyon is fontosak ebből a szempontból, az ő fejlődése szempontjából. Hát lehet, hogyha te még vársz tőle valamit, ez téged nem elégít ki, és nem tesz boldoggá. Minden esetre mégis azt gondolom, hogy ez azért jó dolog, hiszen azzal, hogy ő kezd változni, az valamiképpen bennünk is elindít egyfajta változást, mert oda-vissza működnek az energiák, és mint ahogy szoktam mondani, hogyha te fejleszted magad, akkor ő is fejlődik, és ha ő ráébred a saját hiányosságaira, akkor az neked is jót hoz.
Úgyhogy jó ez, hogyha ez az ex, ez így el van ezekkel a gondolatokkal. Persze biztosan jobban örülnél, hogyha kézzelfoghatóbban lenne az életedben, kellemesebben. De hát látjuk, hogy azért ő vágyik rád, vágyik arra, hogy együtt legyetek, de szerintem most pontosan ezek a mély átalakuló energiák, átalakító energiát, azok, amelyek őt távol tartják, mert neki ezeket meg kell élni. És tulajdonképpen, amikor például egy ikerlán kapcsolatban, szeparációba mennek a személyek, nekik pontosan ugyanez a szeparációra az oka, hogy a távollétükben ezeket az átalakulásokat ők egyedül oldják meg, mindegyik külön-külön, és aztán utána jön a teszt, és akkor megint összeengedik őket, és akkor lássuk, hogy hova fejlődtek. Lehetséges, hogy ez is egy ikerláng kapcsolódás, amiről itt most látunk, ez most csak úgy eszembe jutott, nem biztos, csak ott az nagyon hasonlít ehhez. Na de akkor megnézzük, hogy a következő 1-2 hétben mire számíthat a néző ettől az ex-től, és akkor itt ez a kérdés, hogy mire számíthat. Lesz-e kapcsolódás közöttük, lesz-e közeledés, bármilyen módon, fizikailag, a fizikai valóságban lesznek-e közös élmények, erre volnék kíváncsi. Első ránézésre úgy gondolom, hogy folytatódik az, ami most van. Folytatódik ez a mély lelki agyalás, gondolkodás, átélés, megélés. És az is látszik viszont, hogy a vágyak, a szenvedély, az hát egyre inkább fokozódik benne mindenképpen. De most akkor itt a hamisságra kérdezek rá. Hát ezt mondtam. Tehát, hogy nagyon-nagyon erősödik benne ez a szeretetérzés, és a veszteségre is kérek. Hát nem nagyon van itt kommunikáció. Azt úgy látom, hogy nem nagyon van, vagy nem nagyon lesz várható kommunikáció. De, mint ahogy tegnap is említettem, július 7-én, tehát ameddig például ez a 50%-os kedvezményes akció tart, július 7-én jegyet vált az Uránusz, aki azért felelős, hogy az életünkben ilyen váratlan események történnek, derült égből villámcsapásszerűen, hol jó, hol kevésbé jó, sőt kifejezetten rossz dolgok is tudnak történni, hogyha nagyon letértünk az utunkról, és ennek az energiának akkor egy hatalmas változása történik, ott hétfőhöz egy hétre, és olyan, mintha ez a pangó állapot, mert most ráadásul a bika utolsó fokán van az Uránusz, tehát hogy amúgy is egy lassú közegben van az utolsó fok, ott meg minden vissza van fogva, tehát most egy ilyen energiák vannak amúgy is, úgyhogy nem nagyon tud ő ebből kilépni. Na, ezekről mondom azt, hogy ilyen, amikor az égiek kényszerítenek bennünket arra, hogy egy szituációban benne maradjunk, és azt gondoljuk már végig jobbról, balról, előről, hátulról,
és hozzuk már meg azokat a döntéseket, változásokat, amit belülről érzünk, de nem merjük megtenni. És ő most ebben a szituációban van, úgy látom, és akkor a gondolatra kérnék szépen. Hát, amit mondtam, úgyhogy itt neki ilyen égi elrendeltetése van, hogy most üljön a hátsóján és gondolkodjon, és a lelki átalakulásával foglalkozzon. És csak abban reménykedhet te nézőként, hogy az a változás, ami ott majd megtörténik, akkor az kirobbantja ezt az egész állóvízhelyzetet, és onnantól kezdve beindulnak majd az energiák, és nem csak az energiák, hanem az események is, és történnek dolgok. Hát az a baj, hogy jó is, rossz is. Úgyhogy kinek a villámcsapástól kezdve a balesetig, az áramkimaradásig, az eszközök elromlása, bármi történhet ott a jövő hét vége fele időszakban, úgyhogy innentől kezdve, ahogy közeledünk annak a tetőfokáig, bár most már lassan erősödik ez az energia, úgyhogy ilyenek lehetnek. Minden. Én hát remélem, hogy azért ez, ha más nem, akkor megértheted az ő viselkedését, hogy miért viselkedik így, hogyha ráismertél azokból, amiket elmondtam, mert az a célom, hogy értsük meg a másik embert is, mert azzal megértjük magunkat is. Tehát a saját reakciónkat is sokkal jobban tudjuk kezelni, hogyha megértjük a másiknak a motivációját, azt, hogy ő esetleg nem szándékosan gonosz velünk. Találkozok olyannal is, aki ilyen csapnak nevezem én, aki tényleg úgy akar a másik személlyel csak a jót elvenni tőle, és nem akar adni cserébe semmit. Itt ez a személy nem ez a kategória, hanem ő neki önmagában van megoldandó feladata, és önmagában vannak olyan dolgok, amiken hát át kell mennie, és valahogy neked is. Tehát nem véletlenül kerültetek ti kapcsolatba, bizonyos dolgokat ott van benned, abból, amit most róla elmondtam, és ezért is beszélek arról, hogy ezeket célszerű benne is, meg magunkban is felismerni, és akkor ezzel dolgozni, akkor ez a Uránusz jegyváltása talán nem lesz olyan durva, például a te esetedben, hanem a finoman, szinte észre sem vesszük, mert olyan is tud lenni, hogyha előtte időben módosítunk az útirányon, vagy az úton való járásunkon. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm még egyszer a feliratkozókat is. Ha tudok bármit értetek tenni, akkor nyugodtan keressetek. A leírásban mindent igyekszem odaírni, de ha nem tudjátok, akkor keressetek a e-mailen, és akkor ott megírom, írjátok meg kommentbe, hogy így, mert láttam például a maiban is, hogy így van, aki megírja, hogy ő neki milyen felismerései, meg megértései vannak, hogy ezt így hogyan élitek meg, ez nagyon köszönöm, hogyha ezt így megtudjátok, vagy megírjátok, mert ez nekem jól esik, arra ösztönöz, hogy csináljak még így videókat, és így próbálom megértetni azt, amin hát én is keresztül mentem, és ezeket mind így éltem meg, és mint mondtam már, hogy ezt próbálom megosztani, amit olyan nehezen jöttem rá, hogy hogy ez ezt jelenti. Szóval ezeket az ezt jelentiket így igyekszem elmondani. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!